elkészült, belepakoltam az összes ecsetemet, bőven elfértek benne. Igazság szerint azt terveztem, hogy ide, ezekre a kis helyekre még fogok, ha találok, ilyen nagyon-nagyon vékony csöveket ragasztani még, és abba fogom belerakni ezeket a vékony ecseteimet, hogy azok ne vesszenek el ezekbe a nagy vagy vastagabb PVC csövekbe. De jelenleg most nem volt ilyen csövem, úgyhogy egyelőre így marad. De hát ezt lehet bővíteni még egy kicsit, lehet fejleszteni, és szerintem tökéletes lett. Egyáltalán nem mindegy, hogy ezt a 3 ecsettartót vagy 4 ecsettartót kell hurcolásznom magammal, amikor festek, hanem csak ezt az egyet kiveszem, kihozom magammal ide az asztalra, általában így szoktam festeni, és szerintem teljesen átlátható, jól működik, és nekem tetszik.